Tudod, figyelj csak! Figyelj, Lizike! Mondta, csináljátok utána. Na, ugráljatok, mondja. Nézd meg, az ember csinál, nézd meg! Ahogy te csinálsz, ők is csinálják. Mondd, hogy nyuszi ül a fűbe. Guggolj le gyorsan. Hogy van ez? Na, gyorsan, Endre, Enikő, guggoljatok le. Nyuszi ül a fűbe, szépen szundikálva. Nyuszi, talán beteg vagy, hogy már nem is ugorhatsz. Nyuszi, hopp! Enikő, nyuszi, hopp! Már is egyet megfogott. Figyelj csak, mutasd meg az Endre kezén azt a... Melyik az? Okay. Figyelj csak! Mondd az Endrének, hogy mutasd a kezed. Mondd csak neki. Mondd az Endrének. Endre, mutasd a kezed. Nézd. Endre, mutasd a kezed. Számold meg az ujjait. Ez melyik ujja? Na? Akkor majd én, Lizi. Igen. Na, mutasd meg. Na, anya kezén, mutasd meg. Ez melyik? Figyelj. Figyelj. Na, figyelj mindenki. Az mi? Szájgólyos. Hogy tatuált megdeszta. Ügyiszol. Összetett. Műsor. Hajavid. Pitolga. Mindjárt megfájdozol. Felszetett. Gód. Na most ezen is. Ez melyik? Figyelj. Mondd hangosan. Hüvelykújjad. Tudod, hogy én kis kert. Akkor tudod még? Egyszer még figyelj ide. A citacitásot az Endrének, mert éhes. Na, hogy van az? Cita. Na, a Lizike, figyeljetek, hogy Te, nekem, jó? Na, süssé nekem. Lizi, benne leszel a tévébe. Utána megnézzük. Megnézzük utána. Na gyorsan Na mutasd. figyelj, rajta. Akkor majd én. Szita, sűrű szita. Megszítálom. Hogy van az megvajazom? Mutasd meg. Na, ellapoljuk szerintem a kérdést.